Jó estét kívánok mindenkinek! Üdvözlöm újra a stúdióban Borbély Csaba, Hargita megyei tanácselnököt és Gergely Orsolyát, szociológust, egyetemi oktatót, akik ma este a Hargita megyei nők helyzetéről fognak beszélgetni. Köszönjük a lehetőséget! Én is köszönöm a meghívást! Néhány napja tudtunk találkozni, és a Csíki Nőszervezetnek a megbeszélésén került sor, ahol több minden dolog felvetődött, és én tényleg nagyon kíváncsi vagyok, hogy a kutató, az elemző szemszögéből a csíki helyzet az hogy néz ki, illetve hogy látják, hogy milyen változások voltak, illetve milyen korrekciós folyamatokat tudnánk akár mi azok, akik döntéseket hozunk, illetve azok a többiek, akik döntéseket hoznak, cégvilág, közéletben eszközölni, mert tényleg azt gondolom, hogy az esélyegyenlőség, illetve az egyenlő lehetőségnek a biztosítása az mindenhol ott kell legyen. És az volt nekem számomra érdekes ezen a beszélgetésen, hogy ezeket a folyamatoknak az elemzése tekintetében már van egy sor adat, van egy sor megállapítás, és én személy szerint is, mint megyei tanácselnök eddig, illetve jelölt a jövőben, de vonatkozólag azt gondolom, ezeket a döntéseinkben még inkább figyelembe kellene vegyük. Na hát lehet, hogy ehhez mind nem fogok tudni hozzászólni, ez egy hatalmas falat, de hát tudjuk ugyanúgy, ahogy a társadalom sokszínű, ugyan női társadalom is nagyon sokszínű. Vannak, tehát az életkor ugye egyfajta választóvonal, hogy fiatalabbak, középkorúak, idősebbek, de hát még rengeteg választóvonal van, ugye, hogy ki hol él, milyen élettérben, ki milyen foglalkozási hálózat, vagy foglalkozási ágazatban dolgozik, kinek milyen élethelyzete van, gyerekei vannak-e, mekkorák a gyerekei. Ugye nagyon másfajta ez az élethelyzet, hogy kisgyereket nevel az ember, vagy nagyobb gyereket, vagy nincs még gyereke, vagy már unokái vannak, ugye, és ezek mind a Csiki és a Hargita megyei nők, mind ők. Úgyhogy nagyon-nagyon messze vinne a történet, bármelyik szegmensről kezdenénk beszélni. Miről igen, a kutatásaink, többféle kutatásunk van, ez igaz. Vannak országos adatok is, Európai Uniós adatok is. Ezek mondjuk egy kicsit ugye repülőből mutatják a helyzetet. Mi inkább egy kicsit a Székelyföld specifikusan szoktunk kutatásokat végezni, és például vannak vállalkozó nőkre vagy vállalkozókra fókuszáló kutatásaink, vagy ugye nemrég május-júniusban sor került egy a nők otthon vagy anyák otthon karanténba kutatásunk is, úgyhogy így inkább mozaikszerűen tudnék mondani dolgokat, hogy eddig mit tapasztaltunk, vagy egy kicsit hova változik a világ vagy a társadalom. Az mindannyiunk számára tény, ugye, hogy és ez nem egy negatív tény vagy pozitív tény, hanem csak egy tény, hogy a Székelyföld egy konzervatívabb társadalmat képvisel, és ezen belül Hargita megye is, és ennek tudatában kell fordulnunk úgy az adatokhoz, mint a társadalomhoz, hogy gyakorlatilag ugye itt egy konzervatívabb világ van, ami nehezebben vagy lassabban nyit dolgok fele, amit ugye a helyi társadalom nem biztos, hogy rossznak tart, vagy a kutató sem tart rossznak, hanem csak mondja, hogy ezt mindig kell látnunk, hogy nem Kolozsvárral, vagy Nagyváraddal, vagy Bukaresttel kell összehasonlítanunk, mert ugye ez a mi világunk egy kicsit más, és ez a rurális jegy mindig meghatározza ezt a dolgot, hogy változnak ezek a dolgok. De amit látunk, ugye az például, hogyha vállalkozókról beszélünk, akkor az, hogy a vállalkozó női szektor az erőteljes növekedést mutatott még Székelyföldön is az elmúlt években. Nyilván, hogy ezekhez hozzásegítettek ilyen programok is, mind a startup programok, de valószínű, hogy erre például helyi erők is rá tudnak segíteni, hogy mennyire vállalkozó vagy emberbarát egy munkahely, vagy vannak-e olyan vállalkozó inkubátorházak vagy helyek, amik támogatják akár a fiatal, akár kisgyereket nevelő nők vállalkozói innovációit, vagy vannak-e olyan oktatási intézmények, ugye nyilván, hogy az önreklám, ahol segítik azt, hogy ne csak, tehát hogy ne csak ötletek legyenek, hanem legyen szakmaiság is mellette. Ugye, tehát, hogy de majd valószínűleg visszatérünk erre a vállalkozói részre. Annyit azért elmondanék a vállalkozói résznél, hogy tényleg most nekem így eszembe jutott, hogy van közel 200 székelytermékvédjegyet használunk, és azt gondolom a többsége hölgy. Tehát valószínűleg a hölgyeknek azért az újszerűségre
és hogy ráállni, hogy most valamit termelek, előállítok, az ilyen szempontból van. Tehát ilyen mi egy rurális megye vagyunk, de mégis azért a hölgyek tekintetében van néhány terület, ahol tudtunk lépni, a startup, székely termék, és láthatunk sokszor, én azt figyeltem, hogy vannak nagyon sok helyen, ahol a hölgy is vállalkozó, és a férfi is vállalkozó. Tehát nekem itt ez volt az egyik, hát sokszor dilemmám, hogy vajon ez lehet-e, hogy mind a kettő politizál, vagy mind a kettő vállalkozik, vagy mind a kettő, és van ilyen is, és van olyan is. Uh-huh. Ja, valószínű, hogy egy kicsit azért nehezebb ez a dolog, például a vállalkozás, vagy a vezetői pálya választása a nők számára, mert hogy még mindig, tehát hogy a születéstől fogva a lányokba egy kicsit belenevelődik a társadalom, ha nem is feltétlenül a család által, ez a társadalmi nemi elvárás, hogy a gondoskodói feladatok azok a nőkre hárulnak. És ezt már nagyon fiatal korban lányok, már pályaválasztáskor azért belekalkulálják, hogy de nekem egy olyan, hogyha nem is ennyire tudatos, de azért ott van, hogy nekem egy olyan pályát kell választani, vagy egy olyan pályán kell elindulni, ami majd lehetővé teszi, hogy 2 évre, 4 évre, 6 évre, majd ha kilépek, vissza is tudjak lépni. Tehát az ilyen nagyon-nagyon versenyszektor, ugye ez nem barát ilyen szempontból, tehát hogy ez úgy a nők fejébe úgy benne van, és éppen ma olvastam, hogy a Sue Ellent, a Dallas sorozatban megtestesítő hölgy, az egyik főszereplő, ma tölti a 80. életévét, és ennek kapcsán olvastam egy hírt, hogy milyen lelkismeret furdalással elég 30 éves kora után kezdett színészkedni, és 38 éves volt, mikor a Dallasba hívták, megkapta a főszerepet, és 2 hétig főzött, 60 adag kaját készített el, és fagyasztott le, és bedobozolta a hűtőbe és a fagyasztóba, és akkor elment 2 hónapra Texasba, és leforgatta a Dallasnak az első évadát. És akkor, tehát, hogy ugye mindent megtett, hogy a gyerekeinek legyen kaja, pedig biztos, hogy lett volna kaja, és mindent megtett, hogy otthonról úgy menjen el, hogy mintha otthon lenne, ne is vegyék észre nagyon a hiányát, és akkor bevallotta utólag, hogy a Dallas forgatás alatt végig lelkismeret furdalása volt, hogy nincs a gyerekeivel. Na, azt gondolom, hogy ez egy ilyen dolog, amit nagyon sokszor kell beszéljünk róla, és nagyon sok szereplő tehet azért, hogy ez a lelkismeret furdalás valahogy kisebb egyen, hogy ne azt gondolja valaki, hogy ha valaki a karrier az ne legyen egy szitokszó, hogy ha egy nő karrier az nem egy szitokszó, az egy pálya, az egy szakma, az azt jelenti, hogy elhivatott vagyok a szakmám iránt, szeretem a munkámat, a munkahelyemet, az nem egy szitokszó is, és hogyha dolgozok, és a kisgyerekem mellő visszamegyek mondjuk egy fél évvel hamarabb vagy korábban, akkor nem rossz anya vagyok, tehát hogy ugye egy kicsit ez a társadalmi szempontból, ami nehezen és lassan változik, de hogy ha nagyon sok pozitív példát emelünk ki, és mondjuk azt, hogy nem ilyen ügyes, nem ilyen jól teljesít kisgyerekeivel, tehát a családjával együtt, úgyhogy hogy ez egy kicsit mindannyian segítünk ebben, hogyha nem azt mondjuk, hogy hát kész, az egy hanyag anya lesz, aki már pályára karriert épít, a karriert. De hát karriert épít mindenki, aki dolgozik. A férfiak is karriert építenek. Igen, tehát én is ezt láttam, megyei tanácsnál vannak kollégáim, kolléganőim, akik nem veszik ki mind a 2 évet. Van, aki esetleg hosszabbít 3 évet is, de van, aki 1 év után visszajön. És tényleg ezt el kell döntse minden család. Mert hogyha van egy olyan háttértámogatás, meg van egy olyan rendszer, meg minden olyan a családban, azt gondolom, hogy akkor ennek rendben van. Én azon gondolkoztam itt az elmúlt hónapokban, vagy az elmúlt 1 évben, látom egyre inkább, most a covidos időszakban kevesebbet járok Brüsszelbe, de a régiók bizottságának a tagjaként általában havonta 2-3-szor, azért átlagban 4-szer kellett kimenjek különböző gyűlésekbe, és nagyon erőteljesen jön az Európai Uniós irányelv, az egyensúly, a nemek közti egyensúly, tehát ma már úgymond a konzervatív néppárti csoport, amelynek én is a tagja vagyok a régiók bizottságában, ott egyértelműen, hogy felesbe kell mindent megosztani. Tehát ha az elnök férfi, akkor az első alelnök nő kell legyen. Ha van 4 felszólalás, 2 hölgy kell legyen, 2 férfi. És olyan erősen jön ez a brüsszeli nyomás,
hogy nem tudom, hogy mi itt Székelyföldön mennyire vagyunk erre felkészülve. Tehát ma még itt a politikában csak az van Romániában, hogy hát például a helyi tanácsosi listán kell legyen egy hölgy. De én úgy érzem, hogy ez fel fog gyorsulni. És lesz-e nekünk időnk? Tehát nekem ez a dilemmám, hogy lesz-e idő arra, hogy azért, hogy valaki felelős politikus legyen, azért nem így. Na, van akinek összejön, hogy így belépik az ajtón, és akkor mostantól kezdve ő a Jani, de azért valahogy fel kell építeni a dolgokat, és ilyen szempontból van egy kihívás Székelyföld tekintetében, megye Csík tekintetében is, hogy fog jönni. Tehát úgy, ahogy ma már mennyi minden dolgot Brüsszelből úgymond megmondanak, és azt be kell tartani, tehát a nemek közti egyenlőség ügye is az fog jönni. És ez a dilemma, hogy ha bár mondjuk, ha nézzük, hogy ugye a középiskolák, az elméleti osztályok, illetve az egyetemek kezdnek elnőjesedni, sőt, az egyik felekezetünknél a papság tekintetében is már külön férfi helyek vannak, mert ha nem csak minden hölgyek lennének a lelkészek. Úgyhogy ilyen szempontból mennyire vagyunk képesek, tehát mennyire tudjuk ezt komolyan előre vetítve rákészülni, hogy vállalkozás, közélet, intézményvezetés, lesz egy nagyon erős nyomás, és nekem ott van a bajom, amikor valaki csak a, úgymond a női kvótát kihasználva belépik, és azt mondja, hogy akkor nekem kell egy jogosítvány, miközben nem biztos, hogy a családja fel van rákészülve, ő fel van rákészülve, és ez egy nagy dilemma. Ez hogy látszik kutatói szemben? Vagy látszik-e ez a dilemma, ami nekünk van politikusok? Igen, egyértelműen látszik, tehát nem csak a dilemma, hanem az, hogy folyamatosan mérjük, ugye Románia szinten is vannak mérések, hogy hány női vezető van, ugye CEO-k a nagy vállalkozásoknak a vezetői, vagy politikai pártokban, vagy parlament, tehát hogy a parlamentben a székek száma, ugye, de a miniszterek száma is állandóan meg van számolva országszinten, Európai Unió szinten. Igen, nyilván, hogy csak önmagában a szám, tehát hogy a kvótát szerintem senki sem szereti olyan borzasztóan, mert hogy nem ez a cél, nem a kvóta a cél, hanem a kvóta ugye egy segítés, annak megsegítése, hogy belépjenek mások is a szintérre. Nyilván, hogy aki nem tud élni, tehát nem tud bizonyítani, azt gondolom, hogy ki fog rázódni úgyis, de hogy gondoljunk csak arra, hogy 100 évvel ezelőtt kvóta kellett az orvosi egyetemen, hogy nőket felvegyenek. Tehát, hogy akkor azért kell, most már teljesen természetes, hogy a Marosvásárhelyi Egyetemre lányok is ugyanannyian jelentkezhetnek. Tehát most már nem kell, lehet, hogy egy pár év múlva tényleg majd fordított kvóta kell, mint a protestáns teológián példa. Tehát, hogy igen, de hogy 100 évvel ezelőtt ezért kellett kvóta, hogy a lányokat segítsék, hogy a társadalom is elfogadja, hogy lehet női orvos is. Ugye Hugonnai Vilma az első magyar orvos, őt most neveztek el róla egy teret Budapesten, tehát, hogy őt nem engedték praktizálni Magyarországon. Nem fogadták ezt el. Ma ez teljesen természetes, úgyhogy azt gondolom, hogy ez a kvóta igen segít egy átmeneti periódust, amíg elfogadottabb lesz, nézzük csak a nagyvilág vagy Új-Zéland miniszterelnök asszonya, ugye az a pár hónapos kisbaba mellől levezényelte a Covidot, meg a terrortámadást, meg mindent, tehát hogy egy nagyon vagány nő, így ahogy követem a médiából, nekem nagyon szimpatikus, és szerintem a mostani 20 éves lányok ezeket a mintákat látják. Tehát, hogy nyilván, hogy nem a 40-es, 50-es generáció fog hirtelen váltani, hanem a nagyon fiatalok, és azt gondolom, hogy ez egy terep mindannyiunknak, oktatásnak, a civil mozgalmaknak, politikának, bárminek ez a terep, a nagyon fiatalok, a legfiatalabbak, ahol sokkal nagyobb a nyitottság, és sokkal kisebb ezek a társadalmi beidegződések, vagy berögződések. Az, hogy igen, fel van-e készülve a társadalom, hát nyilván, hogy azt mutatják, most erre kimondottan székelyföldi vagy Harkita megyei mérésünk nincs, csak média elemzéseink vannak, meg megfigyeléseink, ugye mindannyian a Facebookon sok időt töltünk és figyelünk, mindenki társadalomkutató lett a Facebook korában, úgyhogy azt látjuk például a 4 évvel ezelőtti választásokon, ugye pont Hargita megye, női polgármester jelölt, és mindenki számon kéri rajta, hogy média szereplők, meg mindenki, hogy képzeli, hogy fogja majd megoldani 3 kisgyerek mellől a majdani polgármesterséget. Én nem hallottam soha, hogy ezt férfi jelöltől megkérdezték, sőt, a férfi jelöltnek ez egy pozitívum. Családapa, rendezett élet, szép család, gyermekek, akkor neki ez plusz.
ha nőnek van gyereke 1, 2, 3, 4, az egy mínusz. Mert hogy igen, tehát hogy a társadalmat kell egy kicsit készíteni arra, hogy ez is egy munkahely, ez is egy munka, ez is egy szakma, és ahogy tudok orvos lenni 3 gyerek mellől, és elhiszik nekem, hogy ez hólyagos simlő, vagy elhiszik nekem, hogy ez torokgyulladás, úgy, ha polgármester leszek nőként, akkor is tudom ezt csinálni. Nyilván tudom, hogy ezzel sok utazás megjel, meg az emberek rögtön erre gondolnak, de aki jelentkezik, ahogy elhangzott ugye az előbb, az biztos, hogy ez belekalkulált, hogy neki van segítség, van család, van nagyszülő, aki biztos, hogy be fog ugrani. Tehát nem a szakmaiságot kell, azt hiszem, inkább számon kérni, hogy érte ahhoz, közigazgatásba dolgozott-e, ismeri-e azt. Nem azt kell számon kérni, hogy akkor anya lesz-e, vagy polgármester, mert hogy az apák is szoktak polgármesterek lenni, úgyhogy az anyák is tudnak, csak hogy ez egy lassú folyamat, és igen, erre azt látjuk, hogy pont az a női kvóta nem segít rá, amikor az egyik kolléganőm így nevezte egy interjúban, hogy a dísznőt kitesszük, és akkor ő az, és akkor látjuk, hogyha nem tud szakmailag teljesíteni, akkor a közvélemény szempontjából rosszabbat tesz. Tehát, hogy akkor azt mondják, hogy akkor inkább maradt volna egy férfi. Pedig ugye ez nem helyes, mert hogy kritizáljuk a frizuráját, és összehasonlítjuk Elena Ceausescu-val és mindenkivel, és tehát, hogy a férfiakat, az addigiakat mindenki tudott angolul, mindenki hibátlanul beszél, tehát, hogy azt nem, de hogy a nőt valahogy a társadalom szigorúbban veszi górcső alá, és ezért igen, tehát hogy nagyon meg kell gondolni, hogy az is, aki jelölteti magát, és az is, akit gondolom, hogy ez a gyakoribb, az be akarunk, vagy meg akarunk győzni arról, hogy te pont jó lennél erre, pont megfelelő ember vagy erre a funkcióra, erre az akármire, hogy tényleg a szakmaiság legyen az alapja. De azt gondolom, hogy erre egy nagy lehetőség, igen, a fiatal korosztály és a civil szektor. Megnézzük akár a történelemben, Székelyföld vagy Erdély történelmében, hogy a nők a nagy önkéntesek. Minden egyház közösségben a nő egylet, a rózsafüzér társulat, tehát mind nők takarítottak, gyűjtöttek, adomány akciókat szerveztek, tehát hogy a civil szektorban nagyon nagy hagyománya van és történelme van ennek a női közösségépítő és közösség javára tevékenykedő mozgalmaknak, úgyhogy azt kell megnézni, hogy hogy működik ez, és azokat a nőket. Valahogy el kell hitetni, hogy nem olyan rossz dolog, hogyha ilyen magasabb funkcióban tevékenykedünk a nőkkel. Igen, én még emlékszem az ifjúsági kvótát is, amikor az RMDSZ-be sikerült bevezetetni, hát az is egy hasonló történet volt, és jól ment, jól haladt a dolog, de aztán egy idő után történtek visszaélések, és én tényleg itt ezt látják az emberek sokszor, hogy tényleg a kvóta, tehát a kvóta addig jó, ameddig tisztességes, becsületes célt szolgál. Amikor a kvótát egyesek kihasználják, és ahogy szoktam mondani, jobbról előznek a kanyarba, akkor tönkre lehet tenni egy egész folyamatot. Tehát ameddig tisztességesen végezték a minden egyes ifjúsági tanács a munkát, addig nem volt gond. De amikor egyik másik hirtelen hát kihasználta azt az x százalék szavazatot, hogy valakit próbáljanak helyzetbe hozni, akkor az elment. És valahogy így voltunk, vagy van egy dilemma pont ezért a női kvóta tekintetében is az RMDSZ-en belül. Hát az ilahi RMDSZ kongresszus az csak a női kvótáról volt híres, mert a cséki küldöttség az egy az egybe kivonult a teremből, és azt mondták, hogy menjünk haza. Aztán nagy nehezen sikerült visszavinni és meggyőzni, most nem arról van szó, hogy most kvóta rendszeren keresztül egy nagy sebtegetésről lehet szó, de tényleg én azt gondolom, hogy a hölgyeknek is, ugye a fiataloknak is, tehát mindig, tehát a kvóta az egy felelősséget jelent. Amikor valaki face-to-face harcol, vagy egyedül versenyez, akkor az ő baja, de amikor valamilyen, tehát hogy van egy V0-ja, amivel mehet előre, azt a V0-t nagyon kell ügyelni, hogy azt ne érje úgymond a szó a ház elejét, és ilyen szempontból tényleg megvannak ezek a dilemmák. A másik, ami sokszor hallok, és tényleg ezért, hogy beszélgettünk, hogy ha már a hölgyek kerülnek, a nők, a diplomás sok száma tolódik el egyértelműen abban az irányban, tehát hozza magával a vezetői szerepeket is, tehát nálunk is a megyei tanácsnál a vezetői pótlékot kapó, tehát a vezetői szinteken
szinte azt mondom, hogy kétharmada a hölgy, egyharmad férfival mellett, nem szemben, hanem mellett. És vajon a gyerekvállalási kedvet, a családalapítást nem-e fogja kitolni, vagy hallom ezeket a dilemmákat is, hogy akkor nem-e majd mindenki odébb hagyja, hogy majd egyszer legyen meg a karrier, és utána, vagy ez hogy látszik kutatói szemmel? Hát, vagy megy a dolog? Nyilván, hogy nem azt gondolom, hogy a kvóta befolyásolja ezt, hanem ennek nagyon-nagyon három évtizedes, Nyugat-Európában főleg három évtizedes kutatói múltja van ennek, hogy nézik folyamatosan a demográfiai folyamatok változását, ami nyilván hozzánk is elért a 90-es évektől kezdődően, hogy kitolódik a családalapítás és az első gyerekvállalás ideje. Ha nem, most már nem vagyok biztos, számokat úgy fejből rémlik, hogy 10 év alatt körülbelül, szinte 10 évet nőtt az első gyerek születésekor, a nők átlag életkora a 2018-as vagy 2017-es, a 90 és 2017 között. Úgyhogy nyilván, hogy ez látszik, de hogy ennek nagyon-nagyon sok oka van, nem gondolom, hogy feltétlenül, tehát hogy ez az első, sőt talán a második körös sem, sokkal inkább az oktatás expanziója, hogy ugye mindenki számára hozzáférhető lett, és nem 12. osztályig járt, tehát hogy a középfokú végzettségűek aránya sokkal csökkent, és megnőtt a felsőfokú végzettségűek aránya. Meg ugye, hogy 89 előtt létezett ez a vénlegény, vénleányadó, tehát aki 25 éves kora után nem volt megházasodva, az kellett adót fizessen, úgyhogy akkor mindenki egy kicsit igyekezett, hogy legalább ezt az adót ne kelljen már. Nyilván, hogy megváltozott a társadalmi elvárás, meg nyomás nagyon sok tekintetben, hogy most nem vár, tehát a közösség nem bélyegez meg valakiket, hogyha még, tehát hogy nem is használják már ezt a vénleányt, vagy vénlegény szót, úgyhogy nagyon-nagyon sok minden változott. Nyilván, hogy ezt kitolja, de hogy nem úgy látszik, főleg a székelyföldi vagy csiki medencében nem úgy látszik, hogy ez jelentősen csökkentette volna a gyerek számot. Tehát, hogyha tolódik is, vagy később vállalnak, tehát sokkal inkább azt gondolom, hogy a családpolitikai, meg szociálpolitikai döntések ezt sokkal jobban tudják stimulálni, mint amennyire ez a későbbi első gyerekvállalás ennek gátat szab. Hát ugye a mi térségünk nagyon híres a három gyerekvállalás, tehát, hogy nálunk a három az új kettő, ahogy mondják, hogy tehát, hogy nálunk az a két gyerekes családmodell sokkal inkább tolódik ez a magyarországi típusú családmodell fele. Úgyhogy nem gondolom, hogy... De nyilván, hogy a világ az halad, meg dübörög, és a fiataljaink is látják, hogy ők is szeretnének utazni, diákjaink is nagyon sokan szeretnének Erasmus programmal külföldön tanulni, meg aztán önkénteskedni, elmenni. Egy tavaly végzett diákunk is elment egy évre a Görögországba önkénteskedni. Tehát, hogy a világ ugye errefele mozog, attól azt gondolom, hogy a gyerekek, a tervezett gyerekek valószínűleg meg fognak születni, csak lehet, hogy egy kicsit később. Most egy vagy két éve végeztünk egy ilyen nagyon kicsi kutatásocskát, ott az derült ki, hogy 26 éves kor az ilyen nagy átlag a nők első gyerekvállalása itt a térségben, és ez az országos átlaggal nagyon összefügg. Ez nem a nagyvárosi átlag, az sokkal magasabb, de ez az országos átlag körülbelül. Úgyhogy ilyen szempontból nem gondolom, hogy ez... Inkább az viszont igen, hogy szakmák elnőiesednek, mert hogy én azt gondolom, visszatérve egy mondat erejéig a kvótához, hogy nem az a probléma, tehát hogy kvótát állítunk, és akkor lépcsőfok is belépik, vagy nem, vagy nehezebb, vagy könnyebb, hanem hogy azért fontos, és ez biztos, hogy ilyen közegben dolgozók tudják, hogy a társadalom ahogy néz ki, jó, hogyha minél inkább úgy néz ki egy döntéshozó testület, vagy egy bármilyen kollegiális közösség, hogy egy kicsit leképezi a társadalmi valóságot. Egyik tanévnyitó, mert ugye pont most van ennek az ideje, az egyik idős, nagy tekintélyű professzor kollégám mondja nekem, mellettem ült pont, és mondja, hogy na, nincs is már mit kutatni, ugye, nekem, mint társadalomkutató, és ezekkel a női kérdésekkel, és esélye, és társadalmi egyenlőtlenségekkel foglalkozó, nincs is már mit kutatni, sokkal több egyetemista van, lány, mint fiú, tehát az egyenlőség már rég megérkezett. És így ültünk, és mondtam, hogy igen, és a mellékelt ábra is ezt mutatja, és ott volt ugye a pulpitus, talán még elnök úr is ott ült,
6 vagy 7 férfi és egyetlen egy nő. És mondom, hogy igen? Tehát, hogy tényleg? Jaj, de hát az az egy nő olyan, hogy az 5 férfit kiteszi. Hát nyilván, hogy mond, igen, tehát tényleg nagyon talpra esett és nagyon ügyes kolléganőnk, de akkor sem mondhatjuk, hogy az az egy, a többi 5, tehát hogy a számok úgyis. És azt gondolom, hogy, tehát, hogy ez a társadalmi valóság minél inkább a társadalmi valósághoz közelít, bármilyen közösség, annál jobb együtt dolgozni, mert hogy mindenki a saját szempontját hozza. Ugye valaki falun él, falusi környezetben valamilyen, tehát másfajta ingerek érik, másfajta tapasztalat, mint egy városba parkolóhelyet kereső, siető anyuka, tehát hogy mindenki tudja hozni a maga szempontját, és nyilván, hogy az utak meg kell legyenek javítva, ugye ezek a nagy feladatok, meg a belvárosok fel kell legyenek újítva meg, tehát hogy az infrastruktúrát mindenki ezt kéri ugye számon, én tudom, de hogy a nők hozzák, gondolom az ilyen kérdéseket, hogy kislányom, ha jár iskolába, nincs nyomógombos jelzőlámpa, és én 2 éves szeretnék. Tehát, hogy ezt ugye az apukák nem szoktak szülőértekezletre járni, persze van aki, de hát úgy 80% nő. Tehát, hogy ami oktatással, iskolával, gyerekekkel kapcsolatos, azt általában azokat a kérdéseket leghitelesebben a nők viszik be mindenféle téren és szintéren, és ezért gondolom nagyon fontosnak. Nem azért, hogy lépcső vagy nem lépcső, vagy arány, úgy sem lesz sehol se 50-50%, mert hogy elég nehéz lenne a kórházban 50-50% az egészségügyi dolgozók aránya, vagy most már a pedagógusok körében is az 50-50, hogy 50% férfi, hát az már egy álom. Örülünk, hogyha, vagy örülnek, gondolom, hogyha 20-szal, vagy legalább van egy tanítóbács egy iskolába, vagy tanárok, és nagyon-nagyon kevés már a férfi tanár, ugye, ami 60 évvel korábban teljesen természetes volt. Kántortanítók voltak, férfi tanárok sokkal többen voltak, a lányiskolában voltak női tanárnők, fiúiskolában, úgyhogy ezek azt gondolom, hogy a társadalmunk, nem biztos, hogy sok mindenre nem vagyunk felkészülve, de hogyha érkeznek ezek a dolgok, lassan hozzá fogunk szokni, de azt gondolom, hogy nagyon fontos, hogy a jó példák legyenek előttünk. Hogyha jó példák vannak, nem olyanok, hogy hanem hogy tényleg jó példák, hogy az a 20 éves lány azt mondja, hogy igen, én is ilyen szeretnék lenni, vagy nekem is szimpatikus ez a pálya, vagy én is szeretnék ilyen. De hát miért ne lehetne? Azt gondolom, hogy 10 év múlva Hargita megy, akkor lesz egy számomra egy még ideálisabb hely, vagy szeret, hogyha a gyerekem azt mondja, hogy ő nem tudom, milyen fizika kutató akar lenni, és én azt tudja mondani, jó, ne azt mondjam, én nyilván nem mondom azt, de hogy nagyon sokan meg nyilván erre azt mondja, hogy jó, hát inkább fizika tanárnő, nem, mert hogy az olyan lányos dolog. Tehát, hogy akkor van esélyegyenlőség, amikor egy fiú és egy lánygyermeknek ugyanaz a pálya, nem az van, mint a CEVA reklámban, ugye, hogy anyunak nehezebb a pálya, hanem legyen egyforma a pálya, és ehhez ebben talán nagy felelőssége van mindenféle önkormányzatnak, helyi, meg megyei, hogy vannak-e olyan családbarát intézkedések, nyilván tudom, hogy ezek országos szinteken működnek, hogy azt, amit említett az elnök úr is, a 2-3 év közötti évet, hogy lehet megoldani, hogy amit a gyereket még nem veszik fel óviba, napközibe, de nekem már lejárt a gyereknevelési szabadság, vagy hogy lehet megoldani azt, hogy én 4-ig dolgozom, vagy 4-5-ig, és a gyerekem 1-ig van iskolába. Tehát, hogy a döntéshozói szinten inkább azt gondolom, hogy ezek a nagy feladatok, hogy tudunk ezekben segíteni, hogy a nőknek kicsit könnyebb legyen. Igen, tehát itt másképpen a megyei tanácsnál működik a családmunkacsoport is, rengeteg ilyen kérdést tárgyalunk ottan, de kezdve onnantól, hogy a rugalmas munkaprogram, illetve hát a munkahelyeken, a családbarát munkahelyeknek a kialakítása. De én hiszem azt, hogy ezeknek a témáknak, hogyha napirendre tesszük, akkor van esélye, hogy megoldást nyerjenek. Tehát én azt gondolom, hogy van helye a hölgyeknek a politikában és a vállalkozásoknak is, és sőt, tehát nekünk is a megyei tanácsban a női tagok, azok sokszor eredményesebbé teszik a gyűléseinket, és egy kicsit kiegyensúlyozottabbá. És egyértelmű, hogy a különböző intézkedések, kezdve egy építkezéstől, tehát hogyha babakocsival nem lehet bemenni sehova, akkor nehéz családbarát települést elképzelni. Úgyhogy ez az irány, hogy ebben kell mindenféleképpen lépjünk, és én tényleg azt hiszem, hogy
ugye a vállalkozások tekintetében, mint a közélet tekintetében van, amiről beszélni, van ennek a témakörnek helye, és nagyon sok dolgot meg tudunk oldani mi itt helyben addig is, ameddig Bukarestben esetleg változnak a helyzetek, úgyhogy ezt én nagyon szépen köszönöm, hogy tudtunk beszélgetni. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltak, és kellemes esét kívánok mindenkinek. Köszönöm szépen a meghívást.